Szép napot! Ez egy temető, hogy lenne szép napom? Olyan hozzátartozom halt meg, aki gyűlölök? Elnézést. Találok 5000 forintot egy urnában? Bocsánat, csak gyakornok vagyok nyári gyakorlaton. Legalább lesz élettapasztalata, nem úgy, mint a korosztálya 95%-ának. Legalább megtudják, milyen a halál, és nem csak a bulin meg a telefonjukon jár majd az eszük. Segíthetek valamiben? Meg a jobbra-balra húzogatáson, a társkeresőn. Csírt szeretnék venni. Ezt. Azt mondták, itt új parcella lesz. Igen. Pontosan ezt a sírt? Mit gondol? Azért adtam oda ezeket az adatokat, mert körülbelül erre a sírra gondolok. Ha bemegyek egy cipőboltba, keresek egy körülbelül 43-as cipőt, vagy kérek körülbelül 1 liter tejet? Értem. Hát jó, mert gyakornok. Gondolom, nincs megtiltva, hogy gondolkodjon, vagy az agyhalál állapotában kell itt tartózkodnia? Új számozása lesz a sírnak, és szeretném még elmondani, nem érdekelnek a számok, ez az a sír, amire gondolok. Ez az a sír. Akkor csak annyit kérek, elkezdik az építkezést, a fejtámlát hagyják ott. Ugyanúgy hívnak, hogy az apámat nem kell kicserélni legalább. A sírkőre gondol, amin a felirat van. Hát tudja, hogy mire gondolok, akkor minek kérdezi, hogy okosabbnak tűnjön, vagy hogy rájöjjek, hogy kijött a kómából. Hány évre szeretné a sírt? Itt az állista. Azt hiszi, nem engedhetem meg magamnak, hogy bármennyi időre vegyek egy sírt, akár végtelen időre? Nem gondolom. Minek gondolkodik helyettem, ha maga helyet sem tud? 15 évre szeretném, és mielőtt megkérdezik kinek, magamnak. És nem vagyok vámpír. Más is szokott magának sírt vásárolni. Főleg idősek, akiknek nincsenek hozzátartozóik. Én nem vagyok idős. És még lehet hozzátartozom. Egy egész szekérderéknyi. Tele vagyok spermiummal. De ehhez magának az égvilágon semmi köze. Világos? Inkább azt mondja meg nekem, hol van az apám többi része? Hol? Hol?